Sziasztok! Ne nyomjál meg semmit, mert már megnyomtam. Jaj, most elrontottad, mert elraktad arra fele. Igen. Jaj, már vége lehetne. Ja, vége van. Hogy most leszállni, bazd meg, nagyon sok pénzzel fognak kérni, valamit eltudni. Hello! Nem tudom lasztani, mert... Tényleg. Jó, most kanyarodunk. Aha. Jaj, de gyönyörű. Jaj. Nagyon szép. Nagyon jó, ott van lent a csónak, csak minket nem látni, az a baj. Hát ez kurva jó. Jaj, hát ez nem lehetett kihagyni. Hát ez fantasztikus. Ez csodálatos. Húznak a csónakkal, ott napozik valaki lent a... Hol? A izén, a vízibiciklén. És most megyünk vissza, és ciao. Van nekik pénzünk rajta? Kinek? Nekem Ciao. nincs. Jaj, Istenem, hát ez valami fantasztikus. Ha sikeresen földet érünk, akkor ez valami fantasztikus. Ez valami csodálatos. Király vagy, Sanyi? Várjál, most át kellene. Ide átrakom. Figyelj, most veszik, ugye? Mert most tartod így. Nem őt kell nézni? De akkor most mi a franc van? Nem, ezek nem nekünk. Nem nekünk csinálta. Oké. Ott van. Jó. Jaj. Jó, még tartsod, Ati, ügyes vagy. Nagyon jó vagy, Ati. Jó vagy, Ati, jó vagy. Jó vagy, Ati. Jaj. Jó vagy, Ati. Jó vagy, nem fog kelleni fizetnünk, jó van. Most már ne. Oké. Ajaj. No problem. Well done. Okay. Oké. Jó. Ati, fogjál meg.